Már megint kezdik azok a madarak. Belőlük is elegem van. Gyerünk! Mi lesz már? Ó, a Yorki hercegnek nagy regimentje volt. Felsorakoztak a hegy tetejére, majd lemasíroztak. Ó, és fönt voltám a hegytetőn, majd mélázott a völgyben. Mondd csak, mire várunk? Itt van. Hallod? Mit halljak? A vonatot? Ezt vártuk. Ó, értem már. Suhanó vonatot. Miért? Nem élvezted? Gyere! Kis csónakom a szelek szárnyán, matrózaiddal szállj, vidd messze őt, az igazi királyt, kit immár égi trónja vár. Tombolhat szél, zúghat vihar, villámok csattoghatnak. Megvárjuk mind, míg őrébb beír, még nem térhetünk haza. Ezt kerestem. Szuper, és most hová megyünk? Várj meg! Jó van. Na persze, jó kis buli.
Jó reggelt. Anya, megijesztettél. Most meg hová mész? Vár az ágyam. Van fogalmad arról, hogy mennyi az idő? Egész éjjel fönt voltam. Na és én is. Eszedbe ne jusson. Rengeteg munkád van. Nem érne rá. Nem. Oh, nem. Rajta, nagyfiú. Meg tudod csinálni. Gyerünk. Ez az. Rajta, csak még egy lépés. Gyerünk. Rajta. Rajta. Ez az, menj. Ügyes vagy. Tovább. Becky! Miféle játékot játszol? Kérlek, gyere be. Mit mondtál? Tudni akarom, merre jártatok Jodie-val. Miért nem kérdezed őt? Téged kérdezlek. Semmi között hozzá. Hogy mondtad? Jól hallottad. Ha nem haragszol, végeznem kell a dolgomat. Még nem végeztem veled. Ha jól emlékszem, Claire a főnököm. Jodie pedig a lányom. És nem szeretném, ha belevonnád a bűnözői tevékenységedbe. Ígérem neked, hogy nem hívom el több részegorgiára. Komolyan mondom. Nem akarom, hogy olyannal barátkozzon, aki semmit és senkit nem tart tiszteletben. Tudod mit? Legközelebb gyere velem, és hozd el a barátod, a Territ. Majd szemmel tarthatjuk egymást. Fájdalmai vannak? Igen. Szegényke. Nézd, Claire, megértem, miért olyan nehéz ez neked. Nekem is csak egy szülőm volt, tudom, milyen nehéz egyedül maradni. Habár nem ugyanúgy történt, de... tudom, hogy úgy érzed, így talán kárpótolhatod Jacket. Ezért nem akarsz engem belevonni. De ha beszélnél róla, könnyítenél a lelkeden. Ne haragudj a tegnapiak miatt.